Csíkcsomortánból, a 7. székelyföldi Varga Sándor verstáborból köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Vendégem Ránckevei Anna, Jászai Mari díjas színművész, a Csokonai Színház igazgatója, Debrecenből, Csomortánba. Köszönöm, hogy itt van velünk. Legyen a beszélgetésünk mottoja egy show idézet. Képzeld el, amit kívánsz, kívánd, amit elképzeltél, és teremtsd meg, amit kívántál. Azt hiszem, hogy az ön pályafutására ez mindenképpen jellemző. Az indítatásról pedig beszéljünk annyit, hogy minden interjúban szinte kötelességének érzi elmondani, hogy milyen boldog és békés gyermekkora volt. Ez ilyen fontos ma is? Igen, úgy gondolom, hogy egy embernek az életét nagyon erősen meghatározza és befolyásolja, hogy telnek azok az első évek, amikor ide érkezik erre a földre, és én mindig nagy örömmel gondolok vissza a gyermekéveimre, mert valóban úgy emlékszem vissza, mint egy paradicsomi állapotra. És ez azt gondolom, hogy minden nehézség közben, amit elém sodor az élet, nagyon nagy erőt tud adni. Készült a színművészetre, arra a pályára, ami aztán az otthona lett? Nem készültem, nekem egyértelmű volt, hogy én színész leszek, tehát a készülődésem az maga volt az életem, mert minden olyan foglalatosságot fontosnak tartottam, ami erre engem felkészít. Nagyon korán elkezdtem verseket tanulni, fontos volt a mozgás, tehát eljártam balettet és táncot tanulni, és ezt én akármilyen fura egy mai fiatalnak, de nagyon-nagyon korán és nagyon-nagyon tudatosan vállaltam ezeket a feladatokat, mert tudtam, hogy nekem fontos lesz majd. A Nemzeti Stúdiója meghatározó volt a pályája elején. Tehát, ha úgy tetszik, az volt a forrása mindannak, amelyet ott megtanult Székely Gábor és Zsámbéki Gábor jó voltából. Miként emlékezik erre az időszakra? Negyedszere vettek fel a főiskolára, és nagyon nagy szerencsémre a Nemzeti Színház stúdiójába viszont rögtön, és ott töltöttem 3 évet, amíg próbálkoztam a főiskola felvételikkel, és ez a 3 év valóban meghatározó volt. A szakmai pályám során, vagy a szakmai pályafutásom során, mert mindent, amit a színházról tanultam, megtudtam, azt ott tanultam, és ott tudtam meg, és olyan emberek között, olyan nagyon nagy művészek között, és olyan nagyon nagy rendezők között, akiktől érdemes volt tanulni. Íve van a pályájának, ha csak egy névsort mondok, kivonatosan, a teljesség igénye nélkül, Gobbi Hilda, Major Tamás, Szirtes Tamás, Törőcsik Mari, Csiszár Imre, Svajda, Márta István, Jordán Tamás, és a végén Vidnyánszky Attila. Ebben majd belekapaszkodunk mindenképpen. Ez azt hiszem, hogy olyan névsor, amelyre minden színművész büszke lehet, ha visszatekint, hiszen mesterei voltak, tanítói, barátai. Igen, egy ember életét és egy művész életét meg nagyon-nagyon meghatározza az, hogy kikkel találkozik, és milyen mesterekkel találkozik. Egy színész életében pedig talán ez a legeslegfontosabb, hiszen a szakma nagy részét egymástól tanuljuk, nem csak a tanárainktól, hanem a partnereinktől is, és azoktól a rendezőktől, akik minket választanak egy-egy szerepre, mert látnak bennünk valami olyasmit, amit talán még mi se látunk magunkban, és ebben a tekintetben is nagyon szerencsés voltam, hiszen sok olyan rendezővel találkoztam, Taub Jánostól kezdve, akár a legelején említhetném Zsámbéki Gábort is, aki a stúdiós éveim alatt foglalkozott velem, akik mind-mind nyitogattak valami olyat bennem, amit egyedül talán nem tudtam volna kinyitni magamban, vagy megtalálni magamban. Voltaképpen ugyanez vonatkozik a színházakra is. Tehát a Madách, a Nemzeti, a Művész, az Új Színház, aztán megint a Nemzeti, és keretbe zárva Debrecen,
Azt hiszem, hogy ez egy olyan felsorolás, ami megint csak megmutatja egyik oldalról az elkötelezettségét, a másik oldalról a sokoldalúságát, harmadrészt pedig az alkalmazó készségét, képességét is. Hiszen meg annyi stílusról van szó. Igen, nagyon sokféle hatásért, nagyon sokféle művészi hatásért ez alatt az időszak alatt, a kezdéstől idáig, és nagyon-nagyon szerencsésnek mondhatom magam, hogy így alakult az életem. Vannak, akik úgy és attól érzik jól magukat a pályán, hogy egy biztos helyen lecövekelnek, és ott maradnak akár évtizedekig is, és így képesek elérni valami nagyon-nagyon nagy formátumú dolgot, amit megmutathatnak az embereknek. Például nagyon sok kollégát ismerek, aki büszke arra, hogy a Víg Színházban ott van évtizedek óta, vagy büszke volt Kóti Árpád például a Debreceni Csokonaiban, drága kollégánk, aki nem hagyta ott Debrecent és a Csokonait, hűséges maradt hozzá, és ott tudott nagyot alkotni, és ott nőtte ki magát olyan formátumú színészé, akire büszke lehetett az adott közösség. És vannak olyanok, akik azt gondolják, hogy ahogy a szervezetünk is megújul 7 évenként, nekünk is muszáj újabb és újabb inspirációt kapni ahhoz, hogy megújulhassunk. Volt egyszer-egyszer kényszer a színház váltásban? Igen, én nagyon szívesen maradtam volna a Jordán Tamás féle nemzetiben, de akkor éppen ott nem volt rám szükség. Talán erre az egy váltásra emlékszem, amit mondhatok ilyen kényszerváltásnak, igen. Ja, a reformáció 500. születésnapját ünnepeljük, emlékezünk rá, ezért aztán menjünk el Debrecenbe, mondom én, hiszen Vidnyánszky Attila irányításával tűzvonalba került, ha tetszik, ha nem. Mi mindent köszönhet az ő egészen más stílusának, ami akkor én azt gondolom, hogy legalábbis színházlátogató lévén nekünk, nézőknek szokatlan volt. A vele való munka azért csodálatos, mert olyan nagyfokú szabadságot ad a színészeknek és a kollégáknak is, de a műszaki kollégáknak is, tehát a világosítónak is, és a díszlettervezőnek is, amivel borzasztó nagy öröm élni, és amitől sokan vannak, akik megijednek, és úgy érzik, hogy ők nincsenek kellőképpen motiválva, vagy körülfogva, vagy vezetve, vagy támogatva. Én pedig azt érzem ilyenkor, hogy valóban szabadon együttműködő partnere vagyok a rendezőnek, és minden gondolatom, minden érzésem, ami a darab vagy az adott munka kapcsán fölmerül, az előbb-utóbb helyet talál az előadásban, és ez csodálatos érzés. Csokonai Színház. Az első igazgató, 2013-ban az első igazgatói beköszönésénél úgy fogalmazott, ha nem is vagyok pontos, de a lényeg benne van, a belemerevedés önmaga sémájában az maga a halál. Miként értsük ezt? Igen, valószínű azért fogalmaztam ezt meg, mert egy egészen új terepre léptem, egy új életszakaszba léptem avval, hogy ezt elfogadtam, ezt a fajta kihívást, és biztos önmagamat magyarázva is fogalmaztam ezt így meg, mert hogyha az élet lépteti az embert, és fölkínál neki olyan fajta lehetőségeket, ami arra kényszerít, hogy kilépjek a komfortzónámból, hogy a saját élet sémámat egy kicsit megváltoztassam, akkor azt el kell fogadni, és azt abba bátran bele kell menni szerintem. És ez egy olyan helyzet volt, és egy olyan pillanat, mert folytathattam volna az évtizedek óta működő színészi létemet, hiszen Vidnyánszky Attila fölkínálta nekem, hogy
mehetek vele a Nemzeti Színházba, de jött ez a lehetőség is, és én inkább ezt választottam. Rendkívüli kihívás, annyi szent. A színház tükör, tudjuk ezt jól, az ájtatos, önelegült mosolya, semmit sem csinálás nem jön be. Na, mert aztán végképp nem, ebben biztos vagyok. Mi az, amit másként csinál, mint Vinyánszky Attila? Hiszen egy sikerszínházat vett át, a sikerszéria pedig folytatódik. Nem sorolom Párizst, Nagyvárad és így tovább. Én nagyon örülök, hogyha kívülről az látszik, hogy nem megtört az a lendület, amit Attila, és amivel Attila indította a Csokonait, hanem valamilyen módon folytatódik. Ezt nem titkolt vágyunk volt Gemza Péterrel, hogy aki a művészeti vezetője a színháznak, hogy folytassuk azt a lendületes munkát, amit Vidnyánszky Attila elkezdett. Természetesen tökéletesen más személyiségekként, egy egészen más irányban, de ugyanazzal a lendülettel próbáljuk a Csokonait jó, élvezhető és közönségbarát színházzá tenni. Az a fajta nagyon, nagyon erős színházi, hogy fogalmaznom ezt, színházi világ, amit Attila álmodik a színpadra, és azok a munkatársak, akiket ehhez a munkához választ, nyilván másmilyen törésben mutatják a színházat, mint ahogy mi dolgozunk, vagy mint ahogy mi kezdtük el, de nem mondanám ezt se jobbnak, se rosszabbnak, másfajta, és ez a másság, ez többek között abban nyilvánul meg, hogy nyitottunk az ifjúság felé nagyon erősen. Egy nagyon erős ifjúsági program alapjait raktuk le 2 évvel ezelőtt, és ez szépen lassan elkezd működni. Tantermi előadásokat készítünk, és egy 3 lépcsős és ifjúsági programmal próbáljuk a fiatalságot, hiszen ők a jövő nézői a színházba, csalogatni és megszeretetni velük a színházat. Ezen kívül olyan közönségbarát előadásokat keresünk, amik nem csak szerethetőek, hanem nagyon komoly szakmai munkát is igényelnek. Olyan rendezőket hívunk, akik segítenek abban, hogy a társulatunk erősödjön, mert az egyik nagyon-nagyon fontos programpontunk az volt, hogy egy erős csapatot szeretnénk építeni, ahova szeretnek visszajárni a rendezők és a vendégművészek is. Soha nem mulasztja el elmondani, hogy jó csapata van. Ennek tükrében milyen az igazgató? Szigorú vagy megengedő? Én úgy tudom, hogy általában valamennyi igazgató autokrata némiképpen. Ezt mondjuk önről nehezen tudom elképzelni. Nos? Igen, én nagyon nagy szerencsém van, hogy ketten vagyunk, Gemza Péterrel, és ezt sem felejtem el soha hangsúlyozni, mert az a munka, amit ő végez, és ahogy ő görgeti a színház gyakorlati mindennapjait, azt elképzelhetetlennek tartom, hogy én azt egyedül arra képes lennék. Tehát nagyon nagy segítség ebben ő. És igazgatóként pedig az egyik legfontosabb tulajdonságnak talán azt tartom most így 4 évi igazgatás után, hogy az ember maradjon nyitott, és tudjon meghallani mindent, ami körülötte elhangzik, és
és hogy ezek az elhangzó vélemények és kritikák egyengessék az ő útját. Beszéljünk az idei, illetve a következő esztendőbeli terveiről. Tehát most kezdődik a színházi évad, ugye olvasom, hogy a 19. század a reformáció értelemszerűen, hiszen Debrecenben vagyunk, Szabó Magda évforduló és a kortárs alkotók műveit is színpadra állítják. Ez így nekem nagyon egységes és egésznek tűnik. Tematikus évadokat hirdettünk a pályázatunkban, vagyis, hogy a közönséget végigvisszük a színház történet nagy korszakain. Kezdtük a görögökkel első évben, Antigonét mutattuk be, és most eljutottunk valóban napjainkig, 20. századig és napjainkig, ezért kerül műsorba Csehov, Molnár Ferenc, Örkény István, de kikerülhetetlen Szabó Magda is, hiszen születésének 100. évfordulóját ünnepeljük, és ezért aztán ősszel a születésnapja körül, október 5-e körül egy kis fesztivált rendezünk, amiben két saját előadásunk is látható lesz, majd a régi modi történet és az ajtó. És hát természetesen készülünk, mint a város maga is, nagy izgalommal és örömmel az 500. reformáció 500. évfordulójára. Itt pedig egy drámapályázatot hirdettünk még tavaly ősszel, és annak a pályázatnak a nyertes darabját mutatjuk be október végén. Egy dologról mindenképpen beszélnünk kell. 2016-ban a Forbes magazin a 6. legbefolyásosabb magyar hölgy. Ezen nagyon-nagyon nagyot nevettem. Én csak kinevett. Csodálkozom. Hát nem tudom, hogy mi alapján gyűjtötték össze ezeket a neveket. Nem megtisztelő számomra, de igazából nem tudom, hogy mit és hol befolyásolhatok, azon kívül, hogy igyekszem a munkámat elvégezni. Jó. Belenyugodtam, hogy megkerült a választ. Egy valakiről mindenképpen szó kell, hogy essék, Meryl Streepről. Azt hiszem, hogy aki ma Magyarországon valaha is járt moziba, és komoly filmeket szeretett volna megnézni, és látott, akkor Meryl Streep főszereplése garancia volt erre, és nem csak az Oscar-díjak okán mondom, és úgy összefonódott az ön nevével, az ön hanghordozásával, úgy ismerjük önt, mint Meryl Streepet. Milyen egy ilyen zseniális színésznő bőrébe bújni hangban? Én nagyon-nagyon szerencsés vagyok ebből a szempontból is, mert talán egy véletlennek köszönhetem, hogy egyszer csak megtalált ő, és az ő hangja, mert nagyon sok élményem fűződik hozzá azóta is. Nagyon-nagyon jól választ, mert tudnivaló, hogy azon a szinten ő válogathat már a forgatókönyvekben és a munkákban. Nagyon-nagyon jól választ szerepeket, és nagy öröm nézni őt ilyen tüzetesen is, felfedezni azokat az eszközöket, azokat a színészi trükköket, amivel ő összerakja a figuráit. Csodálatos színésznő. Nos, megérkeztünk Csíkcsomartánba. Ezek gyönyörű pillanatok, minden egyes nap kincs, amit itt tölthetünk. Milyen gondolatokkal fogadtál az invitálást? Milyenek azok a gyerekek, akik még az út elején járnak, de nagyon is tudatosan készülnek arra, hogy megszeressék a verset, ne feledjék a múltat. Én nem először vagyok itt. 5 évvel ezelőtt már meghívtak ide, és nagyon-nagyon nagy örömmel jöttem. Varga Sándor találta ki ezt az egész csodát, ami itt működik azóta is. Hál' Istennek, nekem családi kötődéseim vannak, az édesanyám itt született a szomszédfaluban, Csobotfalván, úgyhogy a rokonságon fele itt él, ezért is jöttem nagy örömmel, és azt gondolom, hogy
hogy ennek az egész tábornak, ahogy Sándor is elképzelte, a verseken kívül még egy nagyon fontos küldetése van, hogy azt az életérzést, azt a lelkiséget, amit Székelyföld hordoz, és a székely emberek hordoznak magukba, azt egy picit ezek a fiatalok megtapasztalják és átéljék, és legyen egy kicsit kézzelfogható kapcsolatuk Erdéllyel és a Székelyfölddel és a székely emberekkel, és ezért is van olyan nagyon sok program még a verseken kívül is, nagyon sok kirándulás, nagyon sok találkozás a helyiekkel egy-egy táncház alkalmával, és én ezt csodálatos tervnek gondoltam, és csodálatos a kivitelezés is. Köszönöm szépen. Boldog? Igen, az embernek vannak boldog pillanatai. Látom, mert mosolyog a szeme. Meg egyébként is ismerem a somlyói kérdést, hogy tudod, kik a boldogtalanok, akik kétségbe esetten mémelik azt, ami másokból úgy fakad, mint a virág. Nos, ilyesmivel soha nem fordulhat elő. Köszönöm, hogy megtisztelt. Köszönöm én is a beszélgetést. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetések vendége Ráczkevei Anna Jászai Mari díjas színművész, a Debreceni Csokonai Színház igazgatója volt, itt Csíkcsomortánban, a székelyföldi Varga Sándor verstáborban, pedig a gyermekek, a fiatalok mentora. Köszönöm figyelmüket, minden jót kívánok, viszontlátásra.